Sziasztok! Mint tudjátok, jó magam az Opossum csapattagja vagyok. Arra gondoltam, talán érdekes lehet számotokra is, vajon honnan választottok mi ezt a különleges nevet. Az Opossum Észak-Amerikában őshonos, erdei erszényes patkány. Gerincesemlős, rendszertanilag külön alosztályba sorolják. Kisméretű, hegyesorú, zömök testalkatú állat, alig 1 méteres testhosszának több mint felét farka teszi ki, melyel kitűnően tud kapaszkodni a faágokba. Az opossum ártalmatlannak tűnik, de nagyon veszélyes is tud lenni. Ha sarokba szorítják vagy megtámadják, szembefordul ellenfelével, és szinte egy pillanat alatt gondolkodás nélkül halottnak tetteti magát. Ezen túlmenően viszont vicces, laza figura, ahogy ezt a Jégkorszak című film második részében már mindannyian láthattuk. Pontosan ezért választottuk mi is őt. Viccesek, kreatívak vagyunk, bár néha egy kicsit őrültek. A másikok pedig, amiért az Opossum nevet választottuk. A véletlen. Egyszerűen ez jutott eszünkbe.